Először a seprűvénáról. Nem csak nők millióit zavarják a főleg az alsó végtagon található piros, kék vagy lilás kisebb vénák, illetve tágolterek. Nem is gondolnánk, hogy mennyi embert érint ez a szépséghiba. Dr. Peri is már járt nálunk, de nézőink kérésére újra meghívtuk, és ezúttal egy páciensét is magával hozta. Nagyon sok szeretettel köszöntöm a doktornőt, és nagyon sok szeretettel köszöntöm a bátor vállalkozót, Szakácsi Jánost, mert szerintem nagy dolog, hogy férfi létére fölvállalta ezt a dolgot, és orvoshoz fordult, és eljött hozzánk is, hogy elmondja a tapasztalatát. Ildikó, a legelején egy picit tekintsünk vissza, vagy idézzünk az előző adásból. Mi is véna? Ez az egész pici 0,3 mm alatti, piros, kicsit lilás érpattanás, hajszálérpattanás, ami a lábon jelentkezik, alsó lábon és combon. Ugye tisztáztuk a múltkori adásban, hogy ez főleg azért esztétikai hiba. Esztétikai probléma, genetikai, hogy mondjam, probléma, ami életmóddal, hormonhatásokra kijöhet. Van kevésbé súlyos, és van nagyon-nagyon súlyos elváltozás is. Igen, amikor egy erecske megpattan, csak is egész halvány, a súlyosabb, amikor összefüggő, és egyre vastagabb, és ilyen gomolyag-szerű, messziről is látható ilyen csúnya foltokba jelentkezik. Az már egy előre haladottabb. János, milyen stádiumban kereste fel a doktornőt? Hát kiderült, hogy elég késő jelentkeztem. Nem is volt az én környékem, ahol éltem. Egyáltalán nem tűnt fel, hogy vannak ilyen lehetőségek. Hát azáltal, hogy sportot is aktívan, de rendszeresen, és volt ilyen sportsérülés is az alsó lábomon, az volt mondjuk a legaktuálisabb, amit valamilyen módon meg kellett javítani, vagy változtatni. Egy kezelés sem van túl, ha jól tudom, ugye? Igen. Milyen eredményeket tapasztal? Hát az első kezelés az nagyon jó volt. Az a második láb, a bal lábamon, comb felső részén, amit elég jó eredménnyel. Tehát látványos a javulás. Látványos, igen. És most akkor innen folytatják? Innen folytatják, de mivel is? Ha jól emlékszem, akkor az előző találkozást ott fejeztük be, a beszélgetést, hogy beszéltünk arról, hogy van egy forradalmian új módszer. A gépet nagyon szerette volna elhozni, de bocsássák meg a nézők, 20-valahány kiló, tehát nem kívánhatok a doktornőtől, hogy most behozza, de egy bizonyos részét azért magával hozta. Igen, tehát ez egy mikrohullámos készülék, amivel egy termokoagulációt, egy lezárást tudunk mindenféle allergizáló anyag bevitele nélkül, tehát a leghatásosabban tudjuk vele, és problémamentesen, tehát allergiamentesen gyógyítani, kontraindikációmentesen ezt a problémát javítani. Hát áll ebből a mikrohullámos készülékből, aminek van egy ilyen Rotring ceruzaszeje, azt végigvezetjük, végigrajzoljuk az érhálózaton, és ebben segít, hogy ezt pontosan, ezt a precíz kis műveletet végre tudjuk hajtani, ez a, hogy úgy mondjam, fejre helyezhető headset, ami egy nagyítós lámpából, egy polarizált fényű nagyítós lámpából áll. Ezt, hogyha én ezt felhelyezem, illetve a kezelő, akkor nagyon pontosan, kinagyítva látjuk az eret. Egész pici problémákat, az éppen megpattant tereket is kihozza, tehát én azt szoktam mondani, hogy ha találunk olyat, érdemes mindádiumba azt eltávolítani és kezelni. János, fájt a kezelés? Hát férfi módra nem merném azt mondani, hogy vannak mondjuk bizonyos érzések, de hát azt inkább a szúnyogcsípéssel hasonlítanám össze. Akkor mit érez egy nő? Mert ugye János azt mondta, hogy férfi módjára mondja el. Igen. Pici szúnyogcsípésszerű impulzusok, van, ahol semmit nem, hát mondjuk olyan terület, hogy egy boka vagy térthajlat, vagy hogy harcon dolgozunk, akkor alatti rész, mert ugye visszatérve a múltkori adásra, hogy ez a technika ugyanúgy az arcon lévő rozáceára is használható, és azt is gyönyörűen kezeljük vele. Tehát vannak bizonyos helyek, ahol nagyobb százalékban fordulnak elő az idegvégződések, ott igen, egy kicsit ilyen szúnyogcsípésszerű érzés jobban érzezhető, mint máshol. De mennyi ideig tartott egy kezelés? Tudjuk, hogy ugye már előre haladott probléma hát volt. A leghosszabb talán 10 perc volt nálam, és hát mi azt szeretném újra elejétől elmondani, hogy a döntést hozni, hogy egy férfi ilyeneket csinál, vagy elvállal, nem elég mindig, a férfinek a hiúsága nem elég maga
ahhoz, úgyhogy jó az élettárs egy kis lökést ad neki, és akkor valóban. Hát igen, nekünk nőknek kell vigyázni a férfiakra, Igen, hogy majd igen. ők is vigyázhassanak Hát igen, ránk. maga mondjuk a sport annyira nem zavart, de hát amikor aztán az ember kiment a pályára, és látszott, voltak csapatok is, illetve hát közönség is néha, és akkor csak gondol az ember arra, hogy hát kell figyelni ilyen dolgokra is. Magánklinikán, magánrendelőben érhető el, vagy közkórházakban is? Igen, hát sajnos egyelőre csak magánklinikán. Ez hát külföldön máshogy van, ott fizeti ezt a társadalombiztosítást. Ezekben semmit nem Nem, fizet. hát nyugdíjpénztári tagoknak tudunk olyan hát konstrukciót, hogy tudják esetleg érvényesíteni, és ott elszámolják. Nem kérdezhetek rá a konkrét ára, mert ugye ez Igen. reklámnak minősülne, de valamihez hasonlítsuk. Egy kozmetikai kezelés áráért csinálunk egy tenyérnyi területű érkezelést, ami azt hiszem, hogy elérhető mindenki számára, aki ettől a problémától szenved. Arra utal Sándor első kezelésen van túl, ugye előre haladott állapot, több kezelésre van szükség. Igen. Általában hány kezelés alatt tudja megszüntetni ezt a problémát? Tehát ha egész vékony különálló ereknél mondjuk azt, hogy egy kezelés is elég lehet, de minden eset más. Volt olyan, hogy vékonyabb erecske és makacsabbnak tűnt, és van, amikor egy ilyen előre haladottabb, mint itt ebben az esetben is, egy-két ismétlő kezeléssel, tehát 4-5 kezelés lehet mondjuk annál egy súlyosabb esetnél, hogy tenni kelljen. Ezt általában még azt elmondom, hogy egy hónapon belül egy kezelést csinálunk, körülbelül 28 nap a regenerálódás, a felszívódási idő, utána tudjuk a következő kezelést megejteni, de ha kimarad egy fél év, az se probléma. Tehát van, aki valamilyen oknál fogva akadályoztatva van, nem tud jönni, a 28 nap múlva a következő kezelés, akkor ezt bármikor lehet folytatni. Érdemes minél előbb a végére jutni, hogy lezárjuk az erecskéket, és ne pattanjon tovább. Sándor, amikor megtörtént a kezelés, utána folytatta az életét, ahol a kezelés előtt tapajt, tehát semmiféle... Nem, semmi befolyás. 2 napig kellett vigyáznom, hogy hát a felület ne zsírok, meg ilyesmi, mert az ember zuhanyozásod, azt is vissza kellett tartani. De utólagos fájdalom nem volt, Nem, se semmi kellemetlen nem érzés. Kiújulhat-e ez a kezelés után? Hát nem gyakori, hogy kiújul, de lehet. Mondjuk ez hormonfüggő, napozás, szolárium kihozhatja. Érdemes megtámogatni ezt a folyamatot a belső kozással, tehát sok zöldség, K-vitamin tartalmú ételek fogyasztásával, apró bogyós gyümölcsök érfarerősítő hatását szintén érdemes figyelembe venni, és ebből sokat fogyasztani, és sportos életmódot. Tehát valami mozgást be kell iktatni. Annyira örülök, doktornő, hogy azért szóba hozta a megelőzést is, mert az az egyik legfontosabb dolog. Nagyon szépen köszönöm mindkettőjüknek, hogy itt voltak.